Sziasztok! Most megnézzük azt, hogy mi újság abban az esetben, ahol a szeretett személy az nő, és ez igazából a női léleknek a megismeréséről szól, tehát pontosan ezért adom azt a címet, hogy nem csak férfiaknak, mert itt mindenkinek a saját női lelkével is szembe találkozhatunk. Úgyhogy mivel hogy én nem csak az eseményeket nézem, hanem sokkal inkább, ami mögötte van, az a lényeg, mert a felszín az nagyon sokszor, nagyon gyakran nem azt mutatja, ami van. Úgyhogy neki is kezdünk. Mi a helyzet ezzel a szeretett személlyel? Itt ez a kérdés, aki nő. Mi a helyzet azzal a személlyel, ezzel a személlyel? Mit tudhatunk meg az ő jelenlegi állapotáról? Mit tudhatunk meg róla? Nos, láthatóan betegre agyalja magát, abban a szempontból, hogy az ő hitrendszere, az ő világnézete, az ő elképzelése, akár kapcsolatról, de majd még megkérdezzük, hogy mi másról, az olyan, mintha az most valahogy falakba ütközne, vagy ilyen ellenséges környezetbe kerülne. Na, nézzük itt a betegséget, hogy miért ez a sok gondolkodás. Azért, mert a vágyai és a múltban beléplantált, akár a családjából, vagy tehát a születési családjából, vagy a jelenlegi családjából hozott mintái, hitrendszere, nézőpontja, vagy világnézete, az nagyon megkérdőjeleződött az ő belsejét tekintve. Most nézzük itt a kevés pénzt. A kevés pénz. Mert megkérdőjeleződött benne azt tekintve, hogy miről szól egy párkapcsolat. És fél, hogy ő tulajdonképpen rosszul ítéli meg. Vagy ha ezt gondolja, akkor is, vagy ha azt gondolja, akkor is. Ez a teljes bizonytalanságot mutatja nekem, ez a mérhetetlen sok agyalás és gondolat, illetve még azt mutatja, ami teljesen normális, hogy például 35 éves kor fölött mindenkinél elkezdődik egy olyan életszakasz, amikor elkezdjük tudattalanul is megkérdőjelezni az életünket. Aztán, ahogy haladunk így a 40-42 felé, ez egyre erősödik bennünk, egyre inkább ott lesznek a kérdőjelek, ha nem csinálunk semmit, ha küzdünk ellene. Ha elkezdünk finoman változni, vagy elkezdünk magunkban például a karmánkat tisztítani, és itt nem csak a meditációra gondolok, mert azok csak a felszíni, az nagyon felszínes, az nem fog eredményt hozni, kivéve akkor, hogyha nekiállunk és elkezdünk azon elgondolkodni mélyen, hogy az most miért jutott az eszembe, azt én akkor hogyan éltem meg, de ez milyen hülyeség már, hogy én akkor azt úgy éltem meg, mert hogy most már látom, hogy ez így teljesen másképp is értelmezhető, és akkor én ezt most hogy felülbírálom,
Na ez már egyfajta önmunka, és az a felszíne, tehát ez nem annyira felszín, mint hogyha csak meditálnék, de még mindig a felső rétege, és ebben még lehet lejjebb menni, és ezek lesznek a korunk előre haladtával egyre inkább előhozva, és egyre inkább ezeken kellene gondolkodni. És ez mindenkire érvényes, csak mindenkire más mértékben, mert van akinek is más életterületen, mert van akinek ez a másiknak meg az az életterület az, ami életfeladatként erre az élet inkarnációra ki van jelölve, és ez itt látható, hogy ő most, akinek az energiája itt van, ő ezzel most nagyon szenved, ettől nagyon nem tudja, hogy merre haladjon. Na de megnézzük, hogy akkor vannak-e gondolatai a nézővel kapcsolatosan, illetve milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan, ennek a szeretett személynek milyen gondolatai vannak, hogyan gondol rá, hogyan gondol a nézőre. Hú, hát mondhatom úgy, hogy mint te vagy a number one, tehát hogy az a személy vagy a számára a gondolati világában, aki nagyon értékes, nagyon fontos, ugyanakkor pedig az ő lelki világát nagyon is befolyásolod, egy teljesen új szint hoztál az életébe, az ő lelki világába, az ő megélésébe, és nem ritkán azért jönnek az életünkbe ilyen személyek, hogy amit az előbb elmondtam, ott azokat kiprovokálják tőlünk. Tehát ez egy ilyen lélekebresztő kapcsolódás, és pont olyanok érkeznek hozzánk, akik azokat a tulajdonságokat mutatják meg nekünk, amivel nekünk saját magunkban dolgunk van, és ő ezt éli meg, de mint nehézséget, mint problémát is egyben, tehát ez ilyen meghasonlás lehet az ő életében, hogy miközben te vagy a Superman az ő számára, te vagy a legnagyobb probléma is az ő számára. Na nézzük itt az ellenséget. Hát azért mindenképpen, mert más az, amit ő a családjában tanult, megszokott, és ha ő ezt, amit te mutatsz neki, amit te jelentesz neki, azt ő magáévá tenni, akkor így gondolat és lélek szintjén, akkor az számára óriási veszteségeket hozna, illetve mondjuk úgy, hogy meg kellene tagadnia mindazt, amit ő eddig hitt az életről, az életéről. Hát, itt nem is kérdezek többet, mert ez nagyon is beszédes volt így, és megnézzük akkor azt, hogy milyen érzései vannak a nézővel kapcsolatban ennek a személynek, mit érez a néző iránt, milyen érzései vannak. Mit érez? Hát a váratlan felbukkanásod az egy gyökeres gondolatváltozást és gyökeres életváltozást hozott az ő érzelmi életébe, az biztos.
Viszont, mint ahogy az előbb mondtam, ő épésszel átgondolva a kettőtök kapcsolatát, ő újra és újra arra jut, hogy ez így nem, hogy ez nem vezetne jó eredményre. Lehet, hogy csak anyagilag, de lehet, hogy semmilyen értelemben. Ha nézzük a halált. Mert akár az is lehetséges, hogy amit te megmutattál, az annyira újszerű újdonság az ő életében, hogy neki az összes korábbi ígéretét, az összes korábbi saját fogadalmát azt úgy hátra kellene hagyni, hogy ő neki kivadó, ki az, aki az ő számára megfelelő, és itt ez jelenteti azt is, hogy esetleg te egy olyan személy vagy az ő értékítélete szerint, hogy minden más, mint amit ő valaha elképzelt magának, tehát mint az ő ideál képe. Tehát, hogy annyira nagyon eltérő vagy ettől, és ha engedne ennek a gondolatnak, akkor persze, hogy mindent is fel kellene adni a korábbi ideáiból. Nézzük, mit jelent itt a kevés pénz. Hát, például neki lehetséges, hogy problémái voltak a korábban a szenvedélyének a megélésével, vagy akár arról való beszélgetéssel, vagy azt, hogy ő hogyan vélekedett arról, és ezt te gyökeresen megváltoztattad, illetve hogyha ő ezt most feladná, akkor visszatérne az a régi sima, semmilyen szenvedély állapot az életében. Nézzük ezt a veszteséget még. Ja, hát ezt így azért nem könnyen tudná ám ő feladni. Ezért van itt ez a nagy gondolkodás és nagy problémázás az egész érzelmi dolgokkal kapcsolatosan, mert hogy ezt ő belül tudja, hogy amit mondta, amit ő neki sok mindent kellene feladni. Úgyhogy hiába van benne ez a rengeteg kétség, hiába megy így szembe magával, azt is látja, hogy mi az, amit te hoztál, mi az, ami pluszt hoztál az életébe, mi az, ami tökéletesen jót hoztál az életébe, és nem csak ezt azt érzékeli a veled való kapcsolatában, hogy mi a rossz, hanem azt is, hogy mennyi minden jó van. Na lássuk akkor, hogy ezt mit fog ezzel ő kezdeni a következő 1-2 hetes időszakban, hogyan fog hozzád viszonyulni, tehát a kérdés az, hogy ez a szeretett személy a nézőhöz hogyan fog viszonyulni, mit fog vele kapcsolatban tenni, érezni, szóval bármi a kettejük kapcsolódásáról. Ő az. Mi az? Hát továbbra is sokat fog gondolkodni, de azon fog most, hogy mi van, ha visszatér a múlt. Vagy mi van, hogyha ő a múlt hátrahagyása után milyen különleges változások, milyen különleges új helyzetek állnak elő, ezt hogyan tudja egyáltalán ezt leképezni az életébe. Még a féltékenységre kérnék szépen, ez a félelem, mitől fél.
Mi az, amitől ő fél? Ki nem mondott szavaktól. Talán attól fél, hogy te sem mondtál még el mindent, ami számodra fontos egy családdal, a családoddal kapcsolatosan, vagy a kettőtök közös családjával összefüggésben. Itt a ki nem mondott szavak azok, amik nekem nagyon erősen jönnek, hogy amiről még nem beszéltetek. Na nézzük itt az utazást. Hát itt a mélyrepülést mutatja, már úgy értem a mélyrepülést, a magunkban való mélyrepülést, és a vágyakkal kapcsolatban. Ugye hát az előbb az érzéseknél nagyon fontos volt neki azok a megtapasztalások, amiket te mutattál, és itt most azt kell neki majd mérlegelni, illetve ezzel kapcsolatosan magába mélyedni, hogy miért vannak benne, honnan erednek benne ezek a vágyakkal kapcsolatos problémák, terhek, és itt bizony nagyon-nagyon sok esetben találkoztam azzal, hogy nem is a saját karmikus terheink okozzák a legnagyobb problémát, hanem a családból örökölt, illetve régi inkarnációs fogadalmak azok, amelyek megakadályoznak bennünket a vágyaink megélésében, de ezt persze ő nem biztos, hogy tudja, de az biztos, hogy ezen sokat fog gondolkodni, és jó esetben elkezd ezt magában vizsgálni, ami persze ott talál, az nem fog tetszeni, és akkor automatikusan jön a tiltakozás, hogy de ez én nálam nem így van, én ezt így biztosan nem, nálam ez másképp működik, ez a természetes reakció egyébként mindannyiunk részéről, és én itt ennek látom nagy esélyét. Én köszönöm, hogy itt vagytok, és megnéztétek ezt a videót is. Köszönöm a kommenteket, ha tetszett, azt a lájkot, így a feliratkozást, így tudjátok a csatornát is támogatni. Egyéni konzultációt tudtok kérni a leírásban található elérhetőségen, és minden mást is tudtok ott találni, többek között például, amit elmondtam itt is, hogy milyen világnézeti és családi problémák vannak, azokról is találtok ott bővebb tájékoztatást, az oldásokról, és még vasárnap estig érvényes a 40%-os elővásárlási kedvezmény, ami azt jelenti, hogy ha januárban hozzá szeretnétek kezdeni így a belső munkához, akkor erre most kedvezményesen tudtok becsatlakozni hozzám, és szívesen várok mindenkit. Köszönöm még egyszer, hogy itt vagytok, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!